Kosztolányi Dezső, zsivajgó természet. Állatok beszéde. Elefánt. 108 esztendős vagyok. 33 mázsát nyomok testvérek között is, s minden áldott nap bekebelezem a magam 70 kiló szecskáját. Oszlopos lábam a teremtés templom pillérjének tetszik, ormányom holmi iszonyú öntöző tömlőnek, fülem egy titáni pálma levelének. Bő pötyögő bőrömmel, melyben elférne még egy elefánt is, be lehetne teregetni az indiai alkirály legnagyobb tróntermét. Állandóan azon tűnődöm, bölcsen és mélabúsan, hogy a természet, mely egyébként oly okos és takarékos, miért pazarolt ennyi húst, vért, ideget, csontot, agyart egyetlen lény létrehozására, mely születik, és éppen nyomorultul pusztul el, mint egy muslinca. Annak idején, a prehisztorikus időkben, a természet még bizonyára nagyon sok anyaggal rendelkezett afrikai műtermében, stobzódott benne a maga mulatságára. Azóta, hogy az anyaghiány minden téren mutatkozik, szűkebben bánik vele. A kis plasztikára adta magát. Zebra. Valaha becsületes fehér ló voltam. Egyszer véletlenül oda dőltem egy vándorcirkusz kátrányos ponyvájához. Azóta csíkos a köntösöm. Így lettem a lovak bohóca. Majom. Titokban jössz meglátogatni. Mint gazdag rokon a szegény rokont, aki szükséglakásban él neveletlen visongó gyermekeivel. Kezedet nem nyújtott felém, én sem az enyémet. Vérengzőnek tartasz, de én nem csináltam világháborút. Utánzónak tartasz, de nálunk nincsen divat. Hiúnak tartasz, aki állandóan a közönség felé sandít és lesi a hatást, melyet artista mutatványa kelt. Valóban, a ti költőitek mások. Azok azt szeretik, ha nem olvassák verseiket. Pofámon ez a fintor onnan származik, hogy beteg vagyok. Orvosaim kétoldali tüdőcsúcshurutot állapítottak meg, sürgősen verőfényes ég aljalá küldöttek, lehetőleg dél-afrikai erdőkbe. Tanácsukat nincs módomban követni. Az ujjongás és levertség végletei között ingadozom, szilajhancúrozás után félreülök, órákig se látok, se hallok. Szemem elhomályosodik, szűk, fekete homlokom, csupa ránc. Ilyenkor Darwinról gondolkodom. Fóka. Elhízott. Bajuszos, rekett úszómester. Párduc. 10 parancsolatom, mindegyik parancsolatja ezt hirdeti. Őj! Robbanó dühömet csak izmaim acélpáncélzata tartja vissza. Maga a rombolás vagyok, a gonoszság. Ki meri mégis azt állítani, hogy nem vagyok szép? Sárga bundám, mint a nap. Ruganyos lépéseimben az erő kecses, művészi lüktetése érzik. Almazöld szememben ábrándok szunnyadnak. Oktondi erkölcscsőszök, akik azt papoljátok, hogy a szépség és jóság mindig együtt jár, ne áltassátok magatokat. Látjátok? A szépség kitűnően összefér a gassággal is. Zsiráf. Maga az ámulat,
Egy fölkiáltás tátott szájjal. Az ágaskodó, kotnyeles kíváncsiság meg bekukucskál mindenüvé, nyújtogatva nyakát. Ó! A döbbenet, a rémület azon, amit látott. Hő! Állandóan úgy csodálkozom, mintha tükörben szemlélném a képemet. De az igazán furcsa, hogy ti, engem megpillantva, szintén utánoztok, s fölkiáltotok, ágaskodtok, csodálkoztok. Nyakam olyan hosszú, hogy a zöld levél, melyet lenyelek, megsárgul és elhervad, míg a gyomromig ér. Próbáljatok rólam karikatúrát rajzolni. Szarvas. Akármit is beszélnek, nincs párja annak az édes családi életnek. Az én áldott, jóságos hitvesem esténként, mikor látja, hogy kifáradtam a napi munkától, elküld sétálni. Ilyenkor otthon a holdas erdő lankáim vár, hogy hazajöjjek. Ő a leghűségesebb gím. Mit nevetsz te, marha? Nem értelek. Róka. Ó, a furfangos, ravasz csalavér! Hát ki van a ketrecben, ti vagy én? Vagy talán az én nőstényeim hordják a ti asszonyaitok bőrét? Hagyjátok az én híres ravasságomat, torkig vagyok vele! Medve. Mindig ölelnék mindent. A világot, a fát, a sziklát, a kisgyereket. Vagyok a lompos és otromba jóság, a láncra vert esetlen szeretet.